Mint már a múltkori részben említettem, hogy visszatérek ide a kápolnásnyéki horgásztóra, egy rövid bombféderezésre, egy láb alatti pecára. Mint látjátok, elég jó, működik. Nem bonyolítottam túl, minimál cuccal érkeztem, egy félvödör főzött szemes takarmánnyal jöttem, kukoricával, azzal etetek, és egy narancsárga wafterst, Kill Bill X wafterst használom, azért, hogy a citromsárga kukorica szemek közül egy kicsit kiemelkedjen, könnyebben megtalálja a hal. Azért is nem kukoricával csalizok. De szép! Jézus! Azt a... Azért is szeretem ezt a rövid láb alatti pecát, mert az ember folyamatos kontaktban van a hallal, minden egyes mozdulását, rezdülését lehet érezni, főleg ilyen lágypálcákkal, és az ilyen pecához nagyon fontos a lágypálca. Megbolondult. Ennél a pecánál a pontos fékbeállítás az nagyon fontos. Szinte mondhatjuk azt, hogy az egésznek a lelke, mert egy komolyabb kitörésnél, amire nem számítunk, itt rögtön partközelbe kitörnek a halak, és vagy szakadni fog a szerelék, vagy a hal tépi le saját magát. Bele a zsinórba. Elvitte a zsinóromat a kacsa majdnem. Másodjára is, hallod? Nézzek, itt harcolnak. Gyönyörű hal után most nézzük meg a szereléket, ami abból áll: egy 15 g-os bombféderólom, egy 15 centis horogelőke, azon egy 14-es szakál nélküli horog, és egy quick change ütköző, beiktatva, szabadon csúszó. Azért használok 14-es horgot, sokkal jobban beül a nagy halak szájába, vagy szájszélbe, mint a nagyobb horgok. Nekem ez idáig jobban bizonyított a kisebb méretű horog. Az etetésről egy kicsit, pár szót. Főzött kukoricával etettem, nem nagy mennyiségben, körülbelül egy 4-5 kilót, 10 méterre dobókanállal megetettem egy alapot, és utána minden egyes kapás után 2-3 kanállal rátettem. Itt egy újabb ponty, elég nagy testű. Ezt a bombféderezést, ha lehet, ne hagyjátok ki. Ha olyan vizen jártok, mint ez a kápolnásnyéki horgásztó, látogassatok el ide mindenféleképpen, mert megéri. Ez a bombféderezés, ez annyira egy minimál cuccot igénylő horgászat,
és mégis nagy halakat fog az ember. Remélem legközelebb találkozunk itt a vízparton veletek. Sziasztok!